Sziasztok! Bányai László vagyok, a Vezess Jól alapítója és ügyvezetője. 5 éve azért hoztam létre ezt a szolgáltatást, mert segíteni szeretnék azoknak, akik ugyan tudnának vezetni, mert van jogosítványuk, de nem mernek. A vezetéstől való félelem oka rendkívül sokrétű lehet, és minden érintettet negatívan befolyásol az életminőség és a komfortérzet szempontjából. Arról nem is beszélve, mennyire megnehezíti az egyéni és a családi logisztikát, és persze növeli a költségeket. A Vezess Jólnál mi a vezetéstől való félelem gyökerét találjuk meg, tárjuk fel és fordítjuk át pozitív megerősítésé, önbizalommá és magabiztossággá. A Vezess Jól nem hagyományos vezetésoktatás, hanem coaching szemléletű hozzáállás, ennek megfelelően egyénre szabott, hiszen minden életút más, minden félelem és bizonytalanság egyedi. Mégis vannak olyan mindenki számára jelenlévő problémacsoportok, amelyek miatt úgy gondoltam, hogy ezt a podcastet érdemes létrehozni. Meggyőződésem, hogy ezzel tudok segíteni minden érintettnek a vezetéstől való félelem és a forgalmi helyzetek adta kihívások leküzdésében. Ez a Merj Vezetni Podcast lényege. Mielőtt elkezdjük a beszélgetést, arra kérlek titeket, hogy iratkozzatok fel erre a csatornára, így mindig értesülhettek az új beszélgetésekről. Férfiak bátortalanabbul keresnek meg, mert úgy érzem, hogy számukra ezt nehezebb felvállalni, hogy ők aggódnak az autóvezetéstől. Valahogy ezek a sztereotípiák még mindig így élnek. Sajnos a szorongás konkrétan fokozza tényleg a balesetek, vagy figyelmetlenségből eredő apró kis, nem tudom, levittem a tükrét, stb. Tehát feltétlen súlyos balesetekre gondolok most, de hogy az ilyen, akár az ilyen kis koccanásoknak is az esélyét. Nekem az a célom, hogy a kurzust végzettek, ők unblock, így azt tudják mondani, hogy én tudok vezetni. És abban minden benne van, abban benne van az, hogy mindegy, hogy hol vagyok, hogy vidéken vagyok, vagy városban vagyok, vagy akárhol vagyok. Az a cél, hogy ne legyen olyan helyzet, vagy olyan különbség, ami visszafoghatja az embert már akár az elindulástól. Képzeljük el, hogy egy teljesen átlagos hétköznap reggel autóba kell ülnünk, de már a gondolattól is kiráz a hideg. Az autóvezetéstől való félelem és szorongás rengeteg ember életét nehezíti meg, és sokan közülük nem is mernek beszélni róla. Ma egy különleges vendégemmel fogok beszélgetni erről a témáról, aki nem csak szakértője a vezetési szorongásoknak, de személyes tapasztalatai is vannak e téren. Mai vendégem Árvai Nóra, klinikai egészségpszichológiai szakpszichológus. Szia Nóra! Szia! Örülök, hogy eljöttél. Én is nagyon örülök, hogy itt lehetek. Szeretnélek arra kérni mindjárt így az elején, hogy mesélj kicsit magadról, illetve arról, hogy hogyan is kerültél a kapcsolatba az autóvezetéstől való szorongással, félelemmel. Hát képzeld el, Laci, hogy abszolút nem ez volt a szakterületem eredetileg. Most már 15 éve dolgozom szakpszichológusként, női betegségben és termékenységi nehezítettségben érintett nőkkel, párokkal. És ahogy kapcsolatba kerültem az autóvezetéstől való szorongással, az tulajdonképpen egy saját tapasztalat volt, mert nekem volt egy jó brutális autóbalesetem, ami után megtapasztaltam azt, hogy egész egyszerűen nem mertem autóba ülni, vagy egy évig. Ami nagyon, hát nem tudom, lehet-e ilyet mondani ebben a podcastban, hogyha nem, akkor majd kivágjátok, szóval tényleg nagyon baszta a csőröm, de mondom máshogy is, nagyon zavart, mert hát mégis úgy voltam vele, hogy hát de nem Nóra, hát pszichológus vagy, hát most nem igaz, hogy nem bírod ezen túltenni magadat. És bizony egy évig nem tudtam. Aztán egy olyan élethelyzetbe keveredtem, ahol egész egyszerűen nem lehetett tovább ezt húzni, halasztani, muszáj volt visszaülni az autóba. Úgyhogy nagyon-nagyon sok kutatás, tanulás, különféle terápiák megtapasztalása után én kialakítottam magamnak egy olyan módszert, amivel az volt a célom, hogy én magam vissza tudjak ülni az autóba, és vezetni tudjak. Az így abszolút a legmerészebb álmaimba se fordult elő, hogy én majd örömmel, meg felhőtlenül tudjak újra vezetni. Egészen egyszerűen azt akartam, hogy jussak el A-ból B-be, és kész, ne rettegjek közbe, és azzal már boldog lettem volna. Csak azt akartam kérdezni, hogy egyébként ez a félelem, ez rögtön a baleset után már kialakult, vagy ez így fokozatosan mélyült el benned? Én úgy emlékszem, hogy rögtön a baleset után kialakult, mert akár már másnap ugye mondták volna, hogy gyere tesó, például a bátyám, gyere tesó, itt az autó, üljél bele, menjünk. És én már rögtön azt mondtam, hogy tudod mit, hát majd szerintem majd így holnap, aztán a holnapból megint holnap lett, holnap, aztán így eltelt szépen egy év, úgyhogy elég hamar kialakult, de abban igazad van, hogy a
kezdeti kis egyszerű szorongást, azt nagyon ügyesen fel tudtam szítani magamban az idők során ilyen páni rettegéssé. Én szoktam mondani egyébként így az ügyfeleinknek is, hogy ez kicsit olyan, mint a Galacsin túróbogár, amikor így elkezdi görgetni maga előtt azt a kis gombócot, és minél tovább görgeti, annál nagyobb lesz, és egyre nehezebben tud megbirkózni vele, hogy ugye gurítsa valamin, hogy ez a szorongás is így tud kinőni gyakorlatilag egy hatalmas félelemmé, de akkor ezt a saját bőrödön is megtapasztaltad. Abszolút, abszolút. És aztán képzeld el, hogy úgy folytatódott ez a sztori, hogy én meg tudtam ezt oldani, iszonyatosan örültem, és boldog voltam, elégedett voltam, hogy én akkor tudok vezetni. És erről nyilván meséltem nagy büszkén a barátaimnak, akik szintén így kérdezgették, hogy Nóri, hát láttam, hogy innen posztoltál, onnan posztoltál, hogy akkor mész megint, akkor vezetsz. És mondtam, hogy igen, képzelt, sikerült, és akkor kérdezték, hogy de hogyan? És meséltem nekik arról, hogy magamnak összeraktam ezt a módszert, és akkor azok a barátok, meg ismerősök, meg egyéb nyuszik, akik szintén ebben érintettek voltak, mert ugye ilyenkor persze azt hiszi az ember, hogy ő van egyedül, aki fél a vezetéstől, de hát aztán persze, hogy nem iszonyatosan sok ember érintett ebben, mindig rám cuppant, és megtalált, hogy te Nóri, mesélj már erről a sztoriról. És akkor én persze tényleg büszkén, meg örömmel és boldogan a barátaimmal megosztottam így a kis titkaimat ezzel kapcsolatban, és azt vettem észre, hogy hát te jó ég, hát ők is vezetnek, onnantól kezdve vezetnek. De az igazi áttörést azt az jelentette, hogy egyszer éppen úton voltam Franciaországba autóval, még Olaszországban voltam én Verona magasságában, amikor láttam egy hölgyet sírni, zokogni az autóban egy benzinkútnál. És hát ugye a pszichológus vér az így előtörte belőle, mert annyira sírt szegény, és úgy megsajnáltam. Oda mentél hozzá? Hát én oda mentem hozzá, pedig egyébként nem vagyok egy ilyen nagy social pillangó, szóval nem szoktam így tényleg csak így ismeretlenekhez oda menni, de láttam, hogy hátul még egy ilyen kis fiú forma is ül, ugye nekem is fiam van, hát akkor az empátia feltámad bennem, mondom, legalább egy zsebkendőt viszek szegénynek. És akkor megkérdeztem, hogy ugye mi a probléma, tudok segíteni. Ő meg elmesélte nekem kézzel-lábbal, mert azért picit beszélt angolul, én meg minimálisan olaszul, szóval tényleg ilyen kézzel-lábbal dolog volt. De hogy elmagyarázta nekem, hogy az a probléma, hogy neki majdnem volt néhány perccel ezelőtt egy balesete, azért kellett megállnia, tehát nem is volt balesete, csak majdnem. És hogy még 7 órányi vezetés vár rá a fiával, és egyszerűen ott ül egy ilyen pánik-szerű állapotban, és nem bír elindulni. És akkor elmondtam neki, hogy figyelj, ezt csináld, így lélegezd, amazt csináld, a módszeremnek egy ilyen nagyon lebutított, nagyon zanzásított, tényleg csak a fő motívumait, hogy egyáltalán azt meg tudjuk oldani, hogy ő el tudjon indulni, és azt az utat, ami előtte van, azt még meg tudja tenni. Úgyhogy együtt voltunk kb. Egy fél órát, 40 percet, én mondtam, jó, mindegy, úgy is akartam pihenni, megkávéztunk közben, elmondtam neki a dolgokat, és utána ő elindult. És egy 7 óra múlva megcsippant a telefonom, és jött egy üzenet olaszul, a mai napig kincsként őrzöm egyébként ezt az üzenetet, amiben azt írta, hogy ő megérkezett, az úton minden rendben volt, és hogy nagyon-nagyon hálás, és egy Joker mondattal zárta le ezt az üzenetet, az volt, hogy ezt tanítanod kellene. Én meg ott ültem, és megérkeztem közben az úti célomhoz, ültem, elolvastam, és újra elolvastam, és újra elolvastam, és azt mondtam, hogy tudod mit? Hát oké, akkor én ezt tanítani fogom. Igen, akkor ezek szerint nem csak az úti célodhoz érkeztél meg, hanem a pályád céljához is. Igen. És ugye akkor így mondhatjuk, hogy átnyergeltél erre a területre. Nem átnyergeltem, párhuzamosan viszed a kettőt. Nagyon jó. Gondolom azért már vannak tapasztalataid, azon túl, hogy a barátaidnak segítettél, már olyan ügyfeleknek is, akik konkrétan célzottan kerestek meg. Igen, ezzel abszolút. A témával. Többnyire a te ügyfeleid közül hogy oszlik meg így a férfinő? Vannak-e férfiak is, vagy inkább csak nők, akik megkeresnek ezzel? Hát vannak férfiak, de tény, hogy bátortalanabbul keresnek meg, mert úgy érzem, hogy számukra ezt nehezebb felvállalni, hogy ők aggódnak az autóvezetéstől. Valahogy ezek a sztereotípiák még mindig így élnek, és egyébként iszonyú hálásak szoktak lenni, hogy akkor ezek így kurzusok formájában is elérhetőek, hiszen akkor semmi módon nem kell ugye nekik ezzel konfrontálódni, vagy felvállalni ezt a típusú nehézséget. Tehát én úgy látom, hogy ez még mindig él, ez a férfi legyen nagy és erős, és semmitől se féljen típusú dolog, de egyébként abszolút őket is érinti ez a probléma, minden további nélkül. A kutatásaid, a tapasztalataid alapján, hogy látod, hogy a baleseten kívül hogy alakul ki, vagy miért alakul ki ez a fajta szorongás az autóvezetéstől az emberekben?
Rengeteg mindentől kialakulhat. Annyi sztorim van erről, hogy az ami őrület. De egyébként tényleg nem csak a baleset van, és pont ezért külön kurzust is hoztam létre annak, aki baleset miatt nem mer vezetni, meg azok számára, akik valami más miatt. És a valami más miatt azt egyébként én önbizalomhiányra szoktam egyébként visszavezetni, vagy egy szorongóbb alkatra. Tehát alapból, hogyha már tényleg egy alacsonyabb önértékeléssel áll neki egy ilyen kihívást jelentő helyzetnek valaki, mint az autóvezetés, akkor nagyon sokszor érezheti azt, most ez miért pont nekem menne jól. Tehát nagyon fontos köze van ilyen egyéb pszichológiai faktorokhoz, nem csak a traumához, hanem önbizalom, önértékelés, szorongás, de egyébként rengeteg negatív tapasztalat lehet, tehát ilyen külső körülmény is okozhatja a vezetéstől való szorongást, olyan negatív tapasztalatok, mint például, amikor valaki elkezd megtanulni vezetni, akkor mindenki egy kicsit izgul. Már csak azért is, mert ez egy újdonság, és ilyen helyzetben még nem voltunk, hogy felelősséget kell vállalni, ki kell menni a forgalomba, és akkor ott azt tényleg jól kell ugye csinálni, mert hát elég kellemetlen következményei lehetnek annak, hogyha nem jól csinálja az ember. És ez egy olyan kicsit új és kicsit kiszolgáltatott helyzet, hogy az ember nagyon sokszor az oktatójával, amikor először bemegy a forgalomba, icipicit ilyen módosult tudatállapotba kerül. Ugye ez annyira más, egy annyira új inger. És ebben a kicsit módosult tudatállapotban az ember fogékonyabb a szuggessziókra. Tehát attól az oktatótól mondjuk jön egy olyan visszajelzés, hogy Jézus, de béna vagy, mert mondjuk lehet, hogy aznap már a 20. embert oktatja, és fáj a feje, és egyébként is otthon összeveszett a feleségével, és tényleg, tehát, hogy mondjuk nincs különösebb oka annak, hogy így szólt a diákjához, annak akkor is iszonyú mélyen be tud vésődni ez a mondat, vagy valamilyen hasonló ilyen negatív mondat, és konkrétan el tudja azt az üzenetet vinni, hogy jó, akkor ő ebbe béna. Akkor ez neki nem megy. Aztán persze forszolja, tehát nem szoktuk meg nem egy mondat miatt ugye feladni az autóvezetési karrierünket, de bizony akár már egy tekintély személytől érkező rossz mondat is okozhat problémát. Ez azért érdekes, amit mondasz, mert nemrég beszélgettem valakivel, és hasonló témát boncolgattunk, és ott arra jutottunk, és ebbe kérem majd, hogy adott esetben erősíts meg, hogyha te is úgy látod, hogy sokszor egy ilyen beszólás, amit ugye most említettél, hogy egy oktatónak egyfajta beszólása, az sok esetben egyébként nem magától az oktatótól fáj, hanem bekapcsol valami, ami mondjuk egy gyerekkorból magunkkal hozott dolog. Ugye, hogy voltak hasonló beszólásai mondjuk édesapámnak, amikor mondjuk megszégyenültem, vagy úgy éreztem, hogy akkor nem szeret, vagy bármi, és akkor jön megint egy ilyen tekintély oldalról egy beszólás, mert nyilván apukám és egy tekintélyes személy volt az életemben, vagy tekintély parancsoló személy, és akkor jön egy oktató, akire ugyanúgy felnézek, mert hát ő oktató, és akkor ő beszól nekem, és akkor igazából nem is az fáj, amit az oktató mond, hanem bekapcsol egy régi emlék, vagy egy séma, hogyha mondhatjuk így, hogy ezt te hogy látod? Én úgy látom, hogy akár fájhat az is, amit az oktató mond, de való igaz, hogy az azzal kapcsolatos, arra a sémára ráillő, múltból hozott dolgokat triggerelheti. Tehát nem csak az fáj, hanem fáj az összes többi olyan, ami ezt a lelki húrt pendíti, meg egyszerre fáj ilyenkor minden. Pont ezért is van ennyire nagy hatással, amikor egy ilyen érzékenyített helyzetbe történik egy ilyen. Egyet értünk abban, hogy sokszor ebben az esetben nem is az autóvezetéssel magával kell, hogy kezdjük, vagy nem is az elsődleges szempont, hogy na akkor így kell az autót vezetni, vagy úgy, hanem hogy elkezdünk akkor magunkon dolgozni, a nézőpontunkat, a szemléletünket bizonyos dolgokkal szemben elkezdjük megváltoztatni. Hogy azt akarom ezzel mondani, hogy nem feltétlenül a technikai résszel kell kezdeni, hanem inkább egy kicsit, hogy magunkon kell elkezdeni dolgozni. Ugye ezt vagy akkor hasonlóképpen látod te is? Hasonlóképpen gondolkodunk erről, igen, Laci, a Dare to Drive-os képzéseken. 2 képzés szól azoknak egyébként, akiknek már van jogsia, ugye a baleset utáni, meg az egyéb okokból szorongó, és egy kurzus szól azoknak, akiknek még nincs is jogosítványa, csak tervezik, hogy lesz. Tehát attól függetlenül, hogy ezek a vezetési képességek milyenek, azt persze lehet gyakorolni, meg valamennyi önbizalmat tud adni az, hogy különböző helyzeteket például begyakorlunk, és van egy technikai tudásunk,
de egy ilyen helyzetre, mint az autóvezetés, főleg esetleg tényleg alacsony önértékeléssel vagy egy baleset után nem lesz elegendő a technikai tudás. Tehát igen, nagyon-nagyon fontos, hogy az ember saját magán, a saját személyiségén és a saját nézőpontjain dolgozzon. Ez a terület, amikor nem csak magával az autóvezetés megtanításával kell foglalkoznom, hanem a másik ember lelki világával is, illetve ugye azokkal a sebekkel vagy sérelmekkel, amik mondjuk magával hordoz, hogy az alapvetően mondhatni egy teljesen más területnek, mint a sima oktatás, amikor én felkészítelek téged az autóvezetés technikájára, illetve hogy egy jogosítványt megszerez. Ugye ez nevezhető két teljesen külön platformnak, igaz? Hát az egyik pszichológia, a másik meg egy technikai tudás átadás. Mert sokan összekeverik ezt, ugye, hogy jó félsz, hát megyünk, aztán beülsz, és akkor majd nem fogsz félni. De nem, ez nem így van. Nem győzök hangsúlyozni mi sem, hogy ez nem így működik, szóval, hogyha van szorongás, van félelem, akkor teljesen más típusú szakemberhez kell fordulni, mintha egyszerűen csak nem vezettem évek óta, és kell egy kis gyakorlás. Vagy át kell nézni mondjuk a Kressz könyvet, vagy valami így frissíteni a tudást. Persze ez két teljesen külön terület. Ugye említettél már néhány dolgot a félelmekkel kapcsolatban, miből tud kialakulni, mitől tud kialakulni félelem. Van-e még valami a talsajodban, vannak-e még olyan dolgok, amit szívesen megemlítenél? Igen, nagyon sokan attól félnek például, hogy nem fognak tudni megfelelni egy olyan helyzetben, amikor mondjuk az autó bemondja az unalmas, tehát ilyen technikai problémák jönnek, és sok ember, sok páciensen meséli azt, hogy megtapasztaltak egy ilyet, hogy mondjuk, nem tudom, lerobbant az autó, vagy defektjük lett, és hogy annyira őrülten kínosnak élték meg azt a bénázást, ami ott ezzel járt, vagy vannak olyan emberek, akik tényleg nehezebbnek élhetik meg az autóvezetést, nekik egy kicsit bonyolultabb lehet, mint másoknak. Például neurodiverzitásnak vannak olyan formái, amik az autóvezetésre is hatással lehetnek, egy figyelemzavar, egy ADHD, az autizmus spektrumon való elhelyezkedés, vagy akár csak tényleg egy diszlexia, ezek mind-mind olyan dolgok, amik egy picit nehezebbé teszik. Tehát ettől még tökéletesen alkalmas lehet az ember, mint ahogy szoktam is hangsúlyozni, hogy figyelj, hogyha van egy jogosítványod, akkor téged arra kiképzett szakemberek alkalmasnak ítéltettek, hogy te vezessél, úgyhogy igen, minden esély tényleg megvan arra, hogy ez működjön, de tényleg vannak olyan állapotok, akár fizikai, akár idegrendszeri állapotok, amik valóban megnehezíthetik. Most az idegrendszerit mondtam el, de nézzük a fizikait. Tök sok olyan ember van, akinek például van olyan személyzeti problémája, ami nem tökéletesen korrigálható, mondjuk azzal, hogy fölrak egy szemüveget, és akkor lát, mint a sas, és vezet. Ha például nagy különbség van a két szem között, ilyen nagy dioptria beli eltérés, akkor lehet ilyen, hogy nincs kétszemes együttlátás, és egyik szemével közelre néz, másik szemével távolra, és ettől még tök alkalmas lehet a vezetésre, és kapnak is jogsit simán, de egy picit bizonytalanabbak a távolságok megítélésében. Igen, azt tapasztaltuk mi is már. Mind-mind olyan dolog, amivel számos ember küzd, de kb. Senki nem beszél róla. Mennyire látod azt egyébként, hogy most, amit ugye említettél, hogy ezeknél egyébként bekapcsol, mondjuk most nem az idegrendszeri, hanem mondjuk így a mentális részénél, amikor valaki attól fél, hogy ott fog bénázni, és akkor majd mit fognak gondolni róla, és ez milyen ciki. Ezek mennyire nyúlnak vissza egyébként mondjuk ilyen gyerekkorból hozott mondjuk akár szégyensémához, vagy alacsony értékelés sémához? Visszanyúlhatnak. Ez nyilván nagyon személyiségfüggő és történetfüggő, az ember személyes narratívának a függvénye, hogy egy ilyet képes-e úgy kezelni, hogy jó, hát én nekem egy kicsit korrigálni kell itt ezt a parkolást, úgyhogy addig lesztek szívesek várni, elnézést, vagy annyira zavarba jön ettől, hogy már azért nem tud normálisan beparkolni, mert a félelem még tovább rontja ugye a lehetőségeit. Abszolút visszanyúlhat. Mi szoktál ilyenkor javasolni, amikor valaki mondjuk nem a saját dolgával foglalkozik, hanem arra gondol, hogy a másik mit gondol róla. Erre van valami olyan mondatod, vagy bármi, ami mondjuk tud segíteni egyébként most attól függetlenül, hogy most terápiás kezelésre jár, vagy bármi legyen mondjuk a barátodnak, vagy az utcán valakit látsz ilyet. Abba bízom egyébként, hogy a Dare to Drive kurzust végzetteknek ilyen problémája, hogy ennyire
mások véleményére rászoronganak, ilyen már nincsen, mert ugye ott van egy autóvezetés előtti rutin, amiben úgymond ilyen autóvezetésre alkalmas állapotba hozzuk magunkat a módszerem segítségével, és ott abba már ez nem fér bele. Tehát bízom benne, hogy ettől nem kell félni. De talán, hogyha nem egy Dare to Drive kurzust végzettnek mondanám, hanem csak tényleg valakinek, akit látnék ott az utcán, akkor azt mondanám, hogy bízzon a testének a bölcsességbe, és csináljon egyetlen nagyon, tök mindegy mennyi időbe kerül, egyetlen nagyon hosszú kilégzést, ugye ez bárhol rendelkezésünkre áll a légzésünk, tényleg csak néhány másodperc, mert abban a pillanatban, hogy a légzésünket vissza tudjuk nyugtatni normál szintre, az azonnal küldi a biofeedbacket az agyba, hogy oké, veszély volt, mert hát ez a szerencsétlen, hogy kapkodta már itt a levegőt, tehát veszély volt, de nézd már, hát most meg már nyugodtan lélegzik, úgyhogy vége a veszélynek, és akkor szépen vissza tud állni minden fiziológiai mutató a normálisra, ember kicsit megnyugszik, és akkor szépen be fog tudni parkolni, akkor is, hogyha ott már dudálnak meg, káromkodnak, vagy akármi. Igen, fontos, hogy feltárjuk, vagy megismerjük magunkban, hogy mi a valódi ok, amiért én félek, mert akkor fogom tudni kezelni, vagy kezeltetni ezt a problémát, ugye, amit te is mondtad, nem tüneti kezelésre van szükségem, mert az mindig vissza fog térni, de hogyha a gyökérokot megtaláljuk, és azt tudjuk kezelni, akkor onnantól kezdve tud igazán élvezetessé válni az autóvezetés számunkra. Látsz egyébként különbséget így a szorongást illetően azok között, akik mondjuk egy nagyvárosban kell autóba üljenek és vezessenek, illetve akik mondjuk használják ezt az, hogy vidéken, vagy mondjuk más régiókban, kisebb városokban, vagy falvakban ülnek autóba, vagy van ilyen tapasztalatod, hogy, illetve ha nincs tapasztalatod, akkor mi az elméleted mondjuk erre vonatkozóan? Hát egyébként szerintem mindig lehet találni olyat, hogy most az egyik jobb vagy könnyebb egyiknél vagy a másiknál. Most lehet ilyet mondani, hogy jaj, nem tudom, vidéken rosszabbak vagy kátyusabbak az utak, a városban meg olyan őrült sok kiszámíthatatlan szituáció történhet, meg dugó, meg ott nagyobb az indulat, a sok rohanás, a pörgés miatt, szóval, hogy az lehet így stresszesebb. De alapvetően nekem az a célom, hogy a kurzust végzettek, ők unblock, így azt tudják mondani, hogy én tudok vezetni. És abban minden benne van, abban benne van az, hogy mindegy, hogy hol vagyok, hogy vidéken vagyok, vagy városban vagyok, vagy akárhol vagyok, mert ha valamitől még félek, vagy valamitől félek, hogy én nem akarok vidékre menni, akkor az még nem adja meg azt a teljes felhőtlenséget és szabadságot, mert akkor valamit én elkerülök. Vagy ha nem merek parkolni, akkor lehet, hogy se indulok, ha csak nem látom, hogy aktuálisan ott mondjuk oda telefonálok, hogy na most akkor van egy helikopter leszállópálya szabadon, mert ha nincs, akkor el se indulok. Tehát, hogy az a cél, hogy ne legyen olyan helyzet, vagy olyan különbség, ami visszafoghatja az embert már akár az elindulástól. Tehát szerintem ez egyfajta ilyen mondva csinált különbségtétel, hát ha tudunk itt veszekedni. Nem fog menni, egyébként rámenjen és akarod provokálni ezt a dolgot, mert megint csak egyet kell értsek veled, ugyanis az egyik alapsémánk, vagy koncepciónk az, hogy addig, amíg valaki például nem tud majdnem, hogy tökéletesen, de legalábbis nagyon jól parkolni, addig nem szívesen engedjük el a kezét. Mondván, és nyilván ezt akkor tényleg rá tudod támasztani, hogyha valaki elvégez egy kurzust, és mondjuk ezt a pontját, hogy jól tudok parkolni, és nem félek a parkolástól, ezt kivesszük, és ott marad egy szorongás, egy kis félelem a parkolástól, akkor gyakorlatilag az összes többit azt kikukáztam, ugye? Mert hiába tudok jól vezetni, nem fogok elindulni, nem fogok beülni az autóba, mert attól fogok, eleve még be se ültem, el se indultam, de már attól szorongok, hogy ott le tudok-e majd parkolni, vagy sem. És ezáltal magát a vezetést sem fogom tudni gyakorolni, vagy nem fogom gyakorolni, hanem ugyanúgy tologatni és mellőzni fogom, amennyire csak tudom, csak azért, mert egy pici bizonytalanság van bennem a parkolást illetően. Abszolút. Akkor itt is egyetértünk. És amit mondtál, hogy tudunk találni ilyen okokat, úgymond, hogy akkor ott a kátyú, ott a, nem tudom, a vadállatok, vagy valami, hogy ezek ilyen, én azt látom, hogy nagyon sokszor jönnek így az ügyfelek hozzánk is, és igazából csak ilyen ideológiákat tesznek maguk elé, hogy azért nem vezetek, vagy azért nem mentem, mert, de hogy a valódi ok, a gyökérok az teljesen más általában. És nagyon jól meg tudjuk magyarázni magunknak, hogy miért nem ülök autóba, de nagyon, nagyon sokáig nem merünk szembenézni a valódi okkal.
Abszolút, de egyébként arra viszont nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy ezt az ideológiát, amit ő gondol arról, hogy miért nem mer vezetni, azt mikor veszed el tőle. Mert addigra már, mikor azt elveszed tőle, muszáj, hogy legyen felépítve egy pszichoedukáció útján, tehát hogy utána már el tudja azt. Tehát úgy ragaszkodunk ezekhez az ideológiákhoz, egy kis biztonságot adnak, egy kis kontrollélményt adnak, hogy én tudom, hogy én attól azért félek, mert elütöttem egy őzikét egyszer, és én soha többet nem akarok elütni őzikét, úgyhogy nem megyek akkor vidékre vezetni. Jó, tehát, hogy nagyon fontos, hogy ezt, amikor elveszük, addigra már legyen felépítve ez, hogy készen álljon az adott ember arra, hogy akkor ezt el tudja engedni, és velünk tudjon jönni a mi nézőpontunkba. Különben még akár egy picit árthatunk is, hogyha ezt nem jól időzítjük. Ugye szokták mondani, ez az ismert rossz. Ugye, hogy bár tudjuk, hogy rossz, de ismerjük, és ezek inkább azt választjuk, mint az ismeretlent, amitől úgy lehet félni. Ugye akkor ez erre is igaz gyakorlatilag, hogyha jól értem. Ha jól értelek téged, akkor azt hiszem, igen. Egyébként a tapasztalatai szerint, vagy akár a saját magad tapasztalataiból merítve, milyen fizikai tünetei, vagy akár érzelmi, inkább úgy mondanám, milyen fizikai és érzelmi tünetei vannak annak, amikor valaki így szorong az autóvezetéstől? Ezt nem lehet így külön választani szerintem, Laci, mert a testünk iszonyat bölcs, és a testünk onnan tudja azt, hogy mit érzünk, tehát hogy milyen érzelmi térképpel állunk éppen szemben, hogy milyen testi tünet, milyen visszajelzés jön a testtől. Tehát, hogyha valaki szorong az autóvezetéstől, akkor nagyon sokszor már úgy ül autóba, hogy visszamegyünk ehhez a sejeféle stresszreakcióhoz, jó? Tehát, hogy alapvetően, ugye ezt biztos, hogy nagyon-nagyon sokan ismerik ezt a kis sejeféle elméletet, hogy van ugye egy nyugalmi szintünk, tehát mondjuk akkor esetünkben nyugalmi szint, amikor nem vezetünk autót, és nem is gondolunk arra, hogy majd valamikor kell, hanem csak így csináljuk a kis komfortzónán belül a dolgainkat, ez a nyugalmi szint. Aztán eljön ugye az a pont annál, aki az autóvezetést potenciális veszélyt jelentő helyzetként éli meg, hogy akkor mondjuk beül az autóba, és akkor nála azonnal elindul ez a következő szint, ez az alarmreakció, hogy úristen, akkor itt a veszély. És akkor ilyenkor az embernek a szervezete, ha veszélyt érzékel, akkor felkészül a lehetséges megoldási módokra. Ergo, mik a veszélyhelyzet lehetséges megoldási módjai? Elfutok, elmenekülök, harcolok, mint a nem tudom, vadállat, vagy ugye lefagyok teljes freeze állapot. Általában ugye autóvezetésnél itt, ha nagyon-nagyon szorong az ember, akkor még az is lehet, hogy ennek a tünetei véget, ugye a szimpatikus idegrendszeri aktiválódás van ilyenkor, tehát egy nagyon erős szívdobogás jöhet, a pulzus magas, a légzés ilyen teljesen felszínessé és kapkodóvá válik. Tehát tényleg arról szól egyébként minden, ami történik, hogy a veszélyhelyzetből a lehető leggyorsabban el tudj rohanni, vagy a lehető legpontosabban, ügyesebben és erősebben tudjál támadni. Tehát itt akár még hozhat egy olyan döntést az ember, hogy jó, akkor én inkább most kiszállok az autóból, és nem vezetek, hogyha ennyire szorongok, hanem előtte elvégzem a kis stresszkezelő technikákat, szépen ugye állapotba hozom magam, és akkor utána ülök vissza. De ha azt a döntést hozod, hogy jó, akkor megyünk most így, és akkor én harcolok, mert ugye ilyen harcosan is lehet, hogy én ezt leküzdöm, és akkor harcolok, az a baj, hogy eljutunk a következő szakaszig, mert ezt az ellenállási helyzetet, ezt nem tudja sokáig fenntartani a szervezet. Tehát ez olyan szinten kimerítő, hogy eljön a kimerülésnek az ideje, amikor az ember meg szétesik. És ezzel, hogy ennyire fenyegetett helyzetnek éli meg ugye a vezetést, és akkor ezt látod is az emberen, hogy ilyen görcsösen szorítja a kormány, teljesen előredől, feszül az minden izma, hogy elfárad, és amikor elfárad, akkor pedig a koncentrálatlanságból eredő hibákat fog elkövetni, és sajnos a szorongás konkrétan fokozza tényleg a balesetek, vagy figyelmetlenségből eredő apró kis, nem tudom, levittem a tükrét, stb. Tehát feltétlen súlyos balesetekre gondolok most, de hogy az ilyen, akár az ilyen kis koccanásoknak is az esélyét. Tehát ezért iszonyatosan fontos, hogy ezekre a testi tünetekre odafigyeljünk, és akkor így fogadjuk el, hogy jó, most ez van, és még mielőtt én elkezdek vezetni, ezzel úgymond elbánok, vagy ezt így megoldom. Néha mi magunk
teremtjük meg ezt a helyzetet. Ugye az, hogy egy pici stresszből hogyan lesz az út végére egy komolyabb félelem vagy szorongás egy adott úton belül, ez az én megfigyeléseim szerint egyébként nagyon sokszor abból fakad, hogy amikor szorongsz az autóvezetéstől, és ugye beülsz, mert menni kell, akkor így beszűkíted gyakorlatilag egyrészt a látóteredet is, másrészt meg ugye az elmédet is, ugye koncentrálsz. Nagyon sokszor halljuk az ügyfeleinktől, hogy koncentrálok vezetés közben, amit ugye igazából nem nagyon szabad, mert az osztott figyelem lenne az, amire szükségünk van vezetés közben. A koncentrálásra csak bizonyos szituációkban szükséges, amikor esemény van. És amikor túlzottan koncentrálok, és nyilván ez valamilyen szinten ugye a szorongásból fakad, mert nem akarok neki menni az előttem lévő autónak, ilyenkor kizárom ugye azokat a dolgokat, ami azon a ponton kívül van. Ergo beszűkítem a tudatomat, az elmémet, és csak az előttem lévő dologra koncentrálok. Igen, nem, csak hogy az elme ilyenkor meg ugye azt érzi, hogy oké, hogy mozgásban vagy, drágám, de én nem tudom, mi van mögötted, nem tudom, mi van oldalt, meg kell védened téged, futnod kell, menekülnöd, vagy megállnod, mert nincs információ, és ugye elkezd ugye az elme olyan hormonokat termelni, ami azt érzeti lehet, hogy innen menekülj. Ezt csinálj valami mást, ahogy mondtad te, és ugye, hogy valami teljesen mást csinálj, ülj biciklire, vagy menj gyalog, csak ezt hagyd abba, ezt a tevékenységet, amit csinálsz, mert ez nekem nem jó, nem tudlak ebben megvédeni. És gyakorlatilag sokszor csak azzal, hogy egy kicsit kitágítjuk, így úgymond hátrébb dőlünk egy kicsit, és eltávolodunk az adott problémától, és elkezdjük nézni a tükröket, mi van mögöttünk, mi van mellettünk, átnézek a másik sávba, veszek 2 mély levegőt, már sokszor ezzel is nagyon sokat tudok tenni azért, hogy a félelmet, nem is az teljesen elmulasszam, de hogy egy kicsit ilyen higgadtabb, nyugodtabb állapotba kerüljek. Hogy néha ugye mi magunk okozzuk azt, hogy annyira bele lohaljuk magunkat, és annyira bele visszük magunkat abba a koncentrált állapotba, hogy maga az, ami elődézi azt az erős félelmet vezetés közben, hogy nekem ez kész, ki kell szállni, abba kell hagyni, ez nem nekem való. Pedig ugye néha csak egy kis technika, és nagyon sokat tud segíteni azon, hogy ez változzon. 2 dolog is eszembe jut arról, amit most mondtál. Az egyik az, hogy sokszor tényleg baleset után is az van, hogy az ember annyira beszűkül, és annyira onnan várja a fenyegetést, hogy mondjuk egy olyan balesetet szenvedett el, hogy hátulról belé jöttek, akkor annyira beszűkül, ugye itt a kapcsolódás, ez a nagyon durva beszűkülés, amiről te is meséltél, hogy állandóan azt nézi, hogy jaj, akkor most nincs túl közel, az ott a mögöttem, ugye nincs túl közel, nehogy megint ott belém jöjjön jobb hátulról, hogy ő maga lesz az, aki valakibe belemegy, mert előre nem figyel. Tehát tényleg nagyon-nagyon fontos az, hogy megtanuljunk újra a környezetünkre és a teljes közegünkre nyitottnak lenni, amit te úgy hívtál valószínűleg, hogy osztott figyelem, azt én úgy hívom, hogy orientáció. Tehát amikor nagyon figyelnek a tanítványaim arra, hogy amikor így tényleg befeszülnek, vagy nagyon előredőlnek, vagy nem mernek például belenézni a visszapillantó tükörbe, annyira nézik, hogy mi van előttük, hogy én megtanítom őket orientálni, ami pontosan azt jelenti, hogy legyek tudatában az egész közegemnek. Én mindig bántom ezt a szegény mikrofont, pedig esküszöm, nem akarok neki semmi rosszat. Szóval, hogy igenis nézzenek bele a tükörbe, kicsit járassák meg a szemüket, akár a nyakukat is merjék, egy kicsit megforgatni, dőljenek, hátra találjanak egy kényelmes testhelyzetet, hogy érezzék azt, hogy ott ők jól vannak az autóban, tartja őket szépen az autónak az ülése, biztonságban vannak, és hogy ezt megtehetik, hogy egy kicsit körbenéznek. Ez egyébként iszonyú nehéz annak, aki éppen abban a sokkos állapotban van még, meg szorongó állapotban van még. Hát igen, ugye mi erről könnyen beszélhetünk, de ahogy te is mondtad, ugye ezt nehéz megtenni ott abban az állapotban. Nem végrehajthatatlan, és nem egy olyan dolog, amit nem lehet megtanulni, de ugye épp ezért kell a te munkád is, meg a mi munkánk is, hogy rá tudjuk vezetni az embereket erre a fajta gondolkodásra is, és ott vagyunk mellette, úgymond fogjuk a kezét, ahogy te is, amíg eljut addig a pontig, amikor már ezt meg tudja tenni, és onnantól kezdve ugye már jönnek a pozitív élmények, ami nagyon sokat tud segíteni. És ha már egy pozitív élményről beszélgetünk, akkor így zárszóként, vagy a végén szeretnék arra kérni, hogy ha tudsz a sajátodon kívül, mert azt ugye ismerjük, vagy inkább is beszéltél róla az elején, de olyan sikertörténetet tudnál esetleg megosztani velünk valamelyik paciensed vagy ügyfeled történetéből, aki így szorongott félt az autóvezetéstől, és ma már így önfeledten éli ezt a dolgot.
Hát egyre több van, képzeld el, iszonyú jóleső érzés, mert ugye most már a kurzusomat, akik elvégzik, ők sokszor nem vesznek hozzá konzultációt, tehát hogy nem ismerem őket így személyesen, hanem tényleg csak kurzust végzett diákok, és őtőlük úgy tudok visszajelzést kapni, ha ők veszik a fáradtságot, és a kurzus elvégzése után írnak nekem e-mailt. És ebbe annyira jó, mert valahogy én mondjuk mondom a kurzusban, hogy küldjetek képet, hol jártok, mutassátok meg, és most már annyi képen van, hogy a kurzus végzettek mennek ide-oda, amoda, egyik eljut végre a családjával tengerpartra, most idén nagyon-nagyon sok év óta először, mert kicsi gyerek van, meg kutya van, és akkor nem indultak el vonattal, meg az mekkora macera, de vezetni nem mert az apuka, és most először leviszi a családját idén nyáron, úgyhogy ez ilyen hatalmas boldogság. De nekem talán az egyik személyes kedvencem az, amikor egy édesanyja mesélte azt, hogy iszonyatos nehéz élethelyzetem volt, tudod, nagyon-nagyon sok minden összeadódott, mert csúnya, ilyen szívettépő vállás is volt, meg tényleg, és hogy ő utána ilyen nagyon magára hagyva érezte magát így a gyerekekkel, és akkor ugyan kapott egy ilyen autót, de mondta, hogy jó, hát akkor most ezzel mit kezdjek, hát én úgyse merek ebbe beleülni. És ott állt az autó, semmi, tényleg, hát gyakorlatilag azon gondolkozott már, hogy eladja, mert lehet, hogy azzal is jobban jár, végül is el lehet tologatni a gyereket a babakocsiba, meg még föl lehet szállni. Mert megpróbálta minden módon ezt kikerülni. Elvégezte a kurzus, de azt is úgy, hogy hát biztos, ami biztos, azért legyen meg, stb. Elvégezte a kurzust, és akkor ilyen pici dolgokat már csinált, elment bevásárolni, meg ilyesmi. Aztán képzeld el, hogy sajnos balesetet szenvedett a kisfia, és kihívta a mentőt, és áltott, és a mentő nem jött, és nem jött, és nem jött. És ő azt csinálta, hogy nem messze laknak a kórháztól, úgyhogy bepattant abba az állapotba, le tudta higgasztani magát, a kurzusnak köszönhetően ebben, gondold el, hogy úgy anyaként a kisfiáért aggódva a mentő nem jön. Tehát ennél nagyobb parát ezt se lehet képzelni, nem? Hát igen, eléggé. És visszagondolt a kurzusra, vezetésre alkalmas állapotba hozta magát, és berongyolt a gyerekkel a sürgősségére. Úgyhogy jól van a kisfiú, és az anyuka meg ezután az élmény óta vezet újra, mert azt mondta, ha ezt meg tudtam csinálni, ebben az állapotban, akkor igazából mindent. Szerintem ez gyönyörű. Igen, ez valóban nagyon megható. És sok ilyen sztori lesz még, biztos vagyok benne, nekünk is vannak hasonlóak, és azt gondolom egyébként, hogy így, ha így össze kéne foglalni ezt a mai beszélgetést, talán a legnagyobb tanulság vagy útra való ugye a hallgatóinak, nézőinknek, hogy mindegy, hogy most jelen pillanatban milyen problémával küzdesz ezen a téren, de hogyha időt és energiát teszel bele, és a megfelelő helyre kopogtatsz be, úgymond, akkor le lehet küzdeni ezeket a szorongásokat, és lehet élni, nevezzük úgy, egy teljes életet, egy olyan életet, amiben tényleg megvan a szabadság, a rugalmasság, az önállóság, és az a fajta magabiztosság, hogy igen, meg tudom csinálni. Mivel foglalnád össze te ezt a mai beszélgetést, mit üzensz a nézőinknek, illetve azoknak az embereknek, akik szoronganak vagy félnek? Hát én akkor nem, mert annyira gyönyörűen összefoglaltad, hogy szerintem ennél többet nem tudok hozzátenni összefoglalásként. Egy utolsó kis záró búcsú üzenetet mondok, talán még segítség lehet az, hogyha olyan nagyon őszintén leül az ember magával beszélgetni, és megtalálja a saját személyes miértjét, hogy ez neki miért fontos személy szerint. Nem ilyen általános dolgokat, hogy jaj, hogy mindenki tud, vagy hogy deciki, hogy én nem tudok, vagy akármi, hanem tényleg mondjuk egy olyat, hogy nagypapaként én tök sokáig még nem tudom, fogni akarom az unokámat, és el akarom tudni vinni az úszóedzésre, és érte akarok tudni menni az úszóedzésre, mert akarom látni, ahogy ott vizes kis csapzott hajjal kijön, és akkor rohan felém, hogy hello, nagyapa, izé. Tehát, hogy tényleg egy nagyon kis személyes motivációt megtalálni, amiben mindig, amikor van egy nehezebb időszak, akkor amiből így lehet töltekezni. Saját miértünket találjuk meg, az lesz az üzemanyag ezen az úton. Nóra, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm a beszélgetést. Köszönöm, hogy velünk tartottatok. Ha nem szeretnétek lemaradni a legújabb beszélgetéseinkről, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra. Legközelebb 2 év múlva jelentkezik a Merre vezetni podcast. És még egy fontos dolog. Október 5-én konferenciát szervezünk az autóvezetés pszichológiája címmel, ahol olyan szakértők adnak elő, illetve vesznek részt egy kerekasztal beszélgetésen, akiktől többet tudhattok meg az autóvezetésről, annak pszichés hátteréről, és arról, hogy hogyan merjetek vezetni, ha egyszer már van jogosítványatok.
Addig is böngészétek a Vezess Jól weboldalt, és keressetek minket bátran. Sziasztok!